Mert sokan kérdeztétek, és ez most nem a efféle social media egoizmus, hogy valójában senki, hanem hogy tényleg odakint egyre többen konvertáltok RouterOS 6-ról 7-re, ugye eleve nagyon sok hardware már RouterOS 7-tel érkezik a dobozban, és bizony beletörik a bicskátok az OSPF konfigurációjába RouterOS 7-tel, vagy esetleg abban az esetben, ha már a meglévő 6-os RouterOS-t futtató eszközötöket upgrade-eltétek 7-esre. Ezen próbál most ez a videó segíteni. Aki régóta követi a sorozatunkat, tudja, hogy nem csak üres fecsegésről szól, hiszen minden egyes alkalommal praktikus konfigurációs részleteket, konfigurációs gyakorlatokat is bemutatok itt. Nem fogom ezt másképp tenni most a RouterOS 6.7 OSPF implementációjával sem, hiszen nem egy egyszerű falatról van szó, persze, ha majd a végére érünk, akkor látni fogjátok, hogy igen, tényleg csak ennyi kellett ahhoz, hogy 6-ról 7-re konvertáljunk, és lássuk azokat az apróságokat, amik eltérést jelentenek a két fő verzió között. Még mielőtt számba vennénk az eltéréseket, a kezdeti meglepetéseket soroljuk fel. Soroljuk fel azokat a sérelmeket, ami akkor ér minket, mikor RouterOS 7-re frissítünk. Ugye először is azt látjuk, hogy igen, van ott egy script, ami a frissítési procedúra részeként megpróbálja a meglévő konfigurációnkat átalakítani, és hát valljuk be, ez több-kevesebb sikerrel szokott működni. Az eredménye többnyire az, hogy a filter szekciót azt még úgy, ahogy sikerül, az instance konfigurációt, az area konfigurációinkat, azokat átemeli ez a konfiguráció konvertáló valami csoda a háttérben, de jól helyben hagy minket az interfész, illetve a network definíciókkal, és ugye ez az első fontos apróság, ami rögtön szembe tűnik az új, hogy is mondjam, friss RouterOS 7 felhasználónak, hiszen network definíciókat nem találunk a szokásos routing OSPF menüpont alatt. Itt előttem most egy switch-el, illetve egy routerrel fogok majd demonstrálni. Ezek úgy vannak egymással összekötözve, hogy mindkettőnek egy portja az általam használt laborhálózat felé néz, onnan DHCP-vel IP címet kapnak, ezen keresztül fogom majd őket piszkálni, illetve maguk a routerek egymással az 5-ös portjaikon keresztül vannak összekötve, és ezen keresztül fogok routing gyakorlatot, egyfajta egyszerű routing konfigurációt megmutatni, és jelenleg ezeken a routereken 6-os RouterOS fut. Pont azt szeretném majd nektek szimulálni, hogy milyen nehézségeket okoz a 6-ról 7-re való áttérés. Ez az egyszerű OSPF hálózat mindössze ugye két nódból áll, ezt a switchet, illetve routert tartalmazza, egyszerű backbone areát használ, egy egyszerű broadcast típusú hálózati kapcsolattal kialakult szomszédságon keresztül történik a routing információnak a megosztása, és annyi történik, hogy a routereken mind a connected, mind pedig a statikus routoknak a megosztása be van kapcsolva, hiszen majd látjuk, hogy ezzel kapcsolatosan is azért van tanulnivalónk még a 7-es RouterOS szempontjából. Nézzük először a routerem konfigurációját, és nézzük, hogy egyáltalán ez a most élő, meglévő zümmögő hálózat, ez hogy működik. Ha az interfaces-be kattintok, és most már mellé is lőttem, mert ez nem a routerünk, hanem a switchünk, egy 3011-es képviseli a routerünket, tehát a routerünkbe kattintva az interfaces-ben látszik, hogy igen, Ether 1-en hozzáférhető az internet, a laborhálózathoz való kapcsolódás, és az Ether 5-ön történik ez a crosslink a két eszköz között, amin majd az OSPF kapcsolatot fogjuk kialakítani, illetve hát már fut ugye egy OSPF konfiguráció itt. És szerepe van a felvett LO nevezetű bridge interfésznek is. Korábbi részekben már beszéltünk róla, ugye erre azért van szükség, mert a korábbi RouterOS változatokban ugyan nem volt expózolva, de létezett loopback interfész, de ahhoz, hogy ténylegesen használni tudjuk, IP címet tudjunk rá tenni, static routokat tudjunk rá írni, ahhoz kénytelenek voltunk egy ilyen áll loopback interfészt, valójában egy üres bridge-et fölvenni. Na most talán a legegyszerűbb módja az, hogyha indítok egy terminált, és megmutatom, hogy milyen konfiguráció van jelenleg ebben a routerben egy egyszerű export parancsnak a lefuttatásával, és akkor itt látjátok is, hogy hát igen, bizony, itt néhány IP cím, a megfelelő per 24-es subnet, ugye az Ether 5-ös interfészen, aztán statikus root, a statikus roottal mindössze két apróságot valósítok itt meg, az egyik az alapértelmezett átjáró viselkedés, illetve az a laborhálózat részét képző statikus root, amelyet majd OSPF-fel fogunk disztributálni a
a hálózatunkon. És aztán maga az OSPF network definíció, ugye, hogy azt a 6-os router OS-ben megszoktuk a networks fül alatt, és gyakorlatilag még az instance konfigurációt kéne megtaláljam. Igen, itt van, ez pedig a connected routok redistribúciója type 1-ként, illetve a statikus routok redistribúciója szintén így. Továbbá ugye a routeren annyi extra van még, hiszen meglátjátok, hogy a másikban is pontosan ugyanez a konfiguráció valójában, hogy a router nevű eszközön a default routot is megosztom, mégpedig elsősorban itt most type 1-ként, aztán majd megnézzük, hogy a 7-esben ezek a jelenségek, ezek az apróságok milyen nehézséget fognak okozni. Nézzük a switchet, hiszen azt is megígértem, hogy itt is szintén az ominózus 5-ös port a keresztkapcsolathoz, és itt 24-es porton keresztül kapcsolódunk a laborra. Itt is megvan a loopback interface. Nézzük egyszerűbben, nézzük ezt az exportot. Tehát, mint említettem, igen, az OSPF instance-ban connected routok redistribúciója, statikus routok redistribúciója. Itt is van egy static root, ami szintén ilyen laborcélokat szolgál, hogy ezt szeretnénk majd megosztani az OSPF doménünkben. Egyszerű backbone arrayhoz kapcsolódó network definíció, és valójában ennyi. Ami még talán izgalmas, és kiszúrhattátok az előbb, hogy mindkét routeren van a loopback interfészre fölvéve egy 172.16.0.0, majdnem csőbe húztatok, hogy valójában egy egyszerű per 32-es host address, tehát ugye ebben az esetben igazából tartományról nem beszélhetünk, a routeren a 0.1-es, a switchen pedig a 0.2-es végű, ez a szokásos megoldás akkor, hogyha OSPF mesh-t üzemeltetünk, esetleg gyűrűs hálózat lehet, hogy ugye erről a loopback addressről origináljuk majd mondjuk például a syslog küldést, vagy ezen a loopback addressen keresztül menedzseljük, érjük el az eszközünket teljesen független attól, hogy éppen melyik irányú betáplálása működik az adott eszköznek. Ezért többet nem is foglalkozom. Nézzük a routing táblákat, hiszen hát arra vagyunk kíváncsiak, hogy milyen effektív eredményt okoz ez a pársornyi konfiguráció. Ha megnézzük a routerünk routing tábláját, ott arra számítunk, hogy legalább a másik hálózatból megosztott labor prefixet meg kell, hogy kapjuk az OSPF által, illetve meg kell, hogy kapjuk a másik routerből származó loopback addresszt is, hiszen ugye a connected routok redistribúciójáról is rendelkeztünk. Ezek szépen meg is érkeznek. Itt van a statikus, ott a connected. Nézzük a switchben mi a helyzet. Ott pedig arra számítunk, hogy meg fogunk kapni egyszer egy alapértelmezett átjárót. Ugye említettem, hogy a routerben ezt megosztottam. Általában ez a szokás, hogy az ASBR, vagyis hát legalábbis a saját AS-ünkből való kijárást biztosító eszközök, azok majd valószínűleg default routot fognak injektálni a hálózatunkba. Így történik ez most itt is. Látszik, hogy megérkezik a 10.22.33.0 per 24-es prefix is a router irányából, ugye az ott egyszerűen rá van routolva. Azt hiszem, hogy pont ugyanígy a loopback interfészre, és van még itt egy 172.16.0.1-ünk, ami pedig ugye ott connected IP címként a loopback interfészen lévő lehetőség IP cím. Szóval ez a konfiguráció, mondhatjuk, hogy így tetszik nekünk. Itt most OSPF filterekről nem beszélünk, ezek azokkal az alapbeállításokkal érhetőek el, amiket láttatok korábban. Na most mi történik akkor, hogyha én mondjuk ezt a switchet itt most megfrissítem RouterOS 7-re, és hogy legyünk, hogy is mondjam, teljesen frissek, 7.16-ra fogom frissíteni, pár kattintás múlva jövök. Szóval megtörtént a frissítés, és frissítést követően most fel is állt az OSPF-ünk, ami azért egy ritka, szerencsés eset, mondhatni, hiszen viszonylag egyszerű volt a konfigurációnk szűrők nélkül, különösebben areák nélkül, esetleg ilyen ABR konfigurációk nélkül, ugye multi-area rendszert használnánk, és mondjuk egy ABR-t, ha megfrissítünk, ott történhetnek egzotikusságok. Nézzük, hogy mit tett a konvertáló script, és milyen konfigurációt hagyott nekünk a routerünkben, de azért előtte mégis a routerben gyorsan leellenőrzöm, hogy milyen prefixeket kaptunk vissza az OSPF-től, hogy megjött ez a
a 10.255.2.0.24-es laborhálózat, ezt vártuk is, ugye ez egy statikus root megosztás valójában a túloldalról, és megkaptuk a 172.16.0.2-t is, ami pedig a túloldali connected root, ugye ez az a per 32-es loopback address valójában, amit szeretnénk majd a hálózatunkon látni. Distance értékek rendben vannak, szóval különösebb panaszra nem lehet okunk, de ugye ez még mindig egy 6-os router-OS. Gyakori kérdés az, hogy működik-e a 6-os router-OS OSPF-e a 7-essel szemben. Az a válasz, hogy működik, nyilván ez el is várható, hiszen egy szabványban, ajánlások gyűjteményében definiált protokollról van szó, tehát ennek illik gyártók között, vagy a gyártók különböző major verziói között is hordozhatónak lennie. Ettől ne tartsatok. Ha nálatok nem működik, akkor biztos, hogy a konfigurációtokban, tűzfal konfigurációtokban, esetleg a filtereitekben kell keresni a hibát. Következő. Nézzük magának a switchnek, ennek a CRS-nek az OSPF konfigját. Itt is rögtön a routing tábla van nyitva, nézzük végig a root bejegyzéseket. Igen, megkaptuk a túloldalról a loopback address-t, ami ugye ott connected volt, megkaptuk a laborhálózatnak a prefixét, és megkaptuk az alapértelmezett átjárót is, illetve mivel ugye connected addressként a túloldalon ott van ez a 10.10.50-es hálózat, amihez tulajdonképpen laborhálózatként itt is csatlakozunk, ezt is megkaptuk extraként, érdekes, erre nem emlékszem, hogy ezt a 6-osban láttuk volna, valószínűleg ez új implementációnak egyfajta pótolt hiányossága, vagy egy elvárt új viselkedése. De ez egyelőre nekünk nem is okoz gondot. Mondhatjuk azt, hogy elégedettek vagyunk az automatikus konvertálással, mert végül is életben maradt az OSPF-ünk, na de mi van, ha nem, és hol kell keresni a hibát? A legnagyobb különbség a 6-os és a 7-es között talán az, hogy a 7-esből eltűnt a Networks fül, amit korábban megszoktatok, kedveltetek, hova lett és hogy kell pótolni ennek a hiányosságát. Megnyitjuk az OSPF ablakot, ugye emlékszünk az Instances-ra, ugye ez maga az OSPF szoftver példánynak az a futó változata, amelyikkel éppen az aktuális OSPF doménben részt vesztek. Ebből nyilván lehet több is, tehát hogyha egy router olyan speciális helyzetben van, hogy idézőjelben több szolgáltatói hálózatban kell, hogy részt vegyen, több doménben kell neki részt vennie, akkor elképzelhető, hogy több példányban kell az OSPF-et futtatnunk. Ugye ilyenkor az egyes példányokhoz kell a hozzátartozó area definíciókat is megcsinálni, a szűrőket is megcsinálni, szóval gyakorlatilag, mintha lemásolnánk a teljes OSPF példányunkat, és egy teljesen másikat hoznánk belőle létre a routeren belül, de ez most egy egyszerű single instance példa, szóval itt ebből nem számítunk többre. Akkor számíthatnánk többre, hogyha például IPv6-ról is szó lenne most ebben a részben, hiszen a RouterOS 7-nek pont az egyik legfontosabb specialitása az itt az Instances-ban van elásva, mégpedig az, hogy ez a protokoll és ez a konfigurációs felület most már multi-address family, azaz IPv4-et és IPv6-ot is támogat egy konfigurációs felületen belül. Emlékeztek a 6-osban, és hát meg is tudjuk nézni, hiszen van itt 6-os RouterOS-ünk. A 6-os RouterOS-ben ez, ha engedélyezve lenne az IPv6, de mindjárt bekapcsolom. Szóval itt egy 6-os RouterOS-unk, közben bekapcsoltam az IPv6-os csomagot. Ugye emlékeztek, a RouterOS 6-ban az IPv6 nem alapértelmezett része az operációs rendszernek, tehát egy letiltott csomagként érkezik. Bekapcsoltam, itt van velünk az OSPF V3, mert ugye, hogy a V2 az IPv4-é, a V3 pedig az IPv6-é, és hogy lett az adásunk, vagy ennek a résznek a címe OSPF 6/7, hát úgy, hogy gyakorlatilag 6-os és 7-es RouterOS-ről beszélünk, nincs itt semmilyen csapda, vagy új találmány, vagy új innováció. Clickbait. Ugye a 7-es RouterOS-ban össze van öntve az OSPF V2 és V3, és ha most itt körülnézünk, akkor kísértetiesen hasonló füleket és elrendezést találunk, mint a RouterOS 7-ben. Ugye itt sincs Networks fül, mindössze Instances-t, Interfaces-t, az areákkal kapcsolatos információkat találjuk meg, hogy itt is hiányzik a network definíciós fül. Hát pont ezért, ugyanis az IPv6 szempontjából egy kicsit másképp kell az OSPF-et konfigurálni. Ezt most egyelőre itt le is zárjuk, mert egyelőre IPv4-ről fogunk csak beszélni. Szóval a 7-esben hiányzik a Networks fül, és akkor jön a mondás, hogy hát igen, az Interface Templates az, ami újdonság és egyedi ismeretlen lehet nekünk, abban kell keresnünk a megoldást. Tehát valójában, ha ti egy
hetes routerosan OSPF-et fogtok konfigurálni, akkor 3 fület fogtok végigkattingatni majd mindig az OSPF menüpont alatt. Először is az instances, tehát kell, hogy legyen olyan futó programpéldány, ami a ti protokoll családotoknak megfelel, tehát ha IPv4-et szeretnétek, akkor nyilván egy V2 version 2-vel kapcsolatos instance. Ez itt meg is van, kíváncsiskodjunk egy kicsit a beállításokban, ugye ezt konvertálta a 7-es RouterOS, tehát a 7-es RouterOS-ben alapértelmezetten az instance definíció sem létezik. Itt üres ablakot fogtok majd találni. És mindössze néhány paraméter, egy név, egy verziónak a megadása kötelező. A router ID kérdésére majd később kitérünk, hogy azzal mi is a helyzet, illetve a redistribúcióval, esetleg a filterekkel. Tehát van instanszunk, boldogok vagyunk. Az instancehoz kell, hogy kapcsolódjanak area definíciók, hiszen tudnunk kell, hogy az adott program példány az milyen areáknak a része, hogyan kommunikál, az area esetleg milyen módon működik, tehát az areas fül alatt fogjuk folytatni a következőkben, ott is leellenőrizzük, hogy megvan-e az area definíció, amire szükségünk van. De mivel mi egy egyszerű mini OSPF hálózatot definiálunk, a backbone areát használjuk, hiszen OSPF hálózat nem létezhet gerinc nélkül, és itt történik az a fajta összevezetés, összerendelés, hogy a definiált vagy konfigurált area definíciónkhoz ugye már hozzá kapcsolhatjuk az előző lépésben felvett instance példányt. Ugye az area ID az csupa 0, tehát a backbone-ról van szó, és default típusú, tehát eleve nem is lehet más egy backbone area. Megvan a 2 alapvető építőkövünk, és ugye ilyenkor jönne az, hogy rendben, akkor ugye emlékeztek a 6-os RouterOS-ben egy network definíciót vettünk föl, ahol már csak egy network prefixet, illetve egy areát kellett kiválasztani, hogy az adott szomszédság, ha kialakulott, az milyen módon, milyen area tagjaként cseréljen majd információt és kommunikáljon a társaival. Itt jön be az interface template a 7-es RouterOS-ben, és akkor most belenézünk, hogy igen, a konvertáló program észrevette, hogy ott volt a 6-os RouterOS-ben egy network definíciónk erre a 10.11.12.0/24-es hálózatra, egyszerű broadcast típusú networkként működött ez, és szépen, ha belekattintunk, akkor örökölte is onnan a paramétereket kis eltéréssel. Ugyanis megszokhattuk már azt, hogy, és rögtön vissza is kattintok a 6-os RouterOS-be, csak hogy lássuk a különbséget. Ha az OSPF-ben nekünk létrejött egy interfészünk, akkor ugye azzal találkoztunk a 6-os RouterOS-nél, hogy 10-es koszttal kerültek ezek az interfészek felvételre, és 1-es priority értékkel kerültek definiálásra. Ugye a prioritás az valójában csak akkor érdekes, hogyha broadcast típusú hálózatot, vagy non-broadcast multiple access típusú hálózatot használunk, hiszen akkor ki kell jelölni ugye egy designated, illetve egy backup designated routert, nem megyek bele a részletekbe. Az eltérés mindössze az, hogy a 6-os RouterOS-ben régen 1-es prióval jött alapértelmezetten egy interfész, a 7-estől pedig majd 128-al fogjátok ezt tapasztalni. Mivel itt konvertálás történt, itt úgy látom, hogy egyedül csak a prioritás értéket hagyta helyben, tehát a régi szabványnak, szokásoknak megfelelően a rendszer. A cost értéket viszont már az újjal tüntette fel, tehát ha 6-ról 7-re frissítetek, és még ha egyszerű is a konfigurációtok, tehát a konvertáló át tudja konvertálni a 7-esnek megfelelően, arra számítsatok, hogy a cost értékekkel bajba kerülhettek, hát érdemes ezeket újra leellenőrizni. Na most itt látunk interfészt és látunk network definíciót. Nem kell mind a kettőt kötelezően megadni, hát elegendő csak a networks. Azt mondja a dokumentáció, hogy vagy interfészt, vagy networköt mindenképpen meg kell adni, hiszen ezzel mutatunk rá az OSPF-nek arra, hogy arra felé az interfész felé, azon az IP címtartományon található IP-kkel rendelkező interfészeken kell majd a szomszédokat keresni, és azokon keresztül kell majd a szomszédságot kialakítani, a kommunikációt megkezdeni, stb. Szóval maga az interface template szolgál majd arra, amire korábban a network definíciót használtuk, és azért több az opció, mert a V3-as, tehát az IPv6-os, illetve az IPv4-es viselkedés is itt van. Ugye IPv6 esetében OSPF V3 interface definíciókat kellett fölvenni, és úgy lehetett megmutatni az OSPF-nek, hogy melyik IPv6-os linklokál címekkel történjen az információcsere. IPv4-nél ugye viszont IPv4-es network definíciókat tudunk létrehozni. Szóval valójában
talán azt tudnám javasolni, hogy ha IPv6-os módon akartok konfigurálni, akkor interfészeket használjatok, ha IPv4-est, akkor pedig network definíció mezőt töltsétek ki, válasszátok ki hozzá az areát, és gyakorlatilag ez a minimálisan kötelező paraméter, amit legalább meg kell adni. Network definíciókkal kapcsolatosan egy gyakori hiba, amivel találkozom a hibajavítások, illetve hát a sokszor segítségnyújtások során az, hogy hajlamosak vagytok ilyen szuperneteket megadni a network definícióban, ami azt jelenti, hogy akkora méretű subneteket írtok oda, amelyek több interfészt is lefednek egyszerre. Ez nem minden esetben jó trükk, vagy csak irányítottan jó trükk, ugyanis gondoljatok bele, mondjuk ennek a routernek lenne 3 darab olyan interfésze, amin szeretnénk OSPF-fel kommunikálni, tehát 3 irányba szomszédokat megtalálni, és azokkal a szomszédokkal majd routing információt kicserélni. Ha valamelyik irányba szeretném én a kosztomat megemelni, akkor nem lesz hozzá megfelelő templétem, nem lesz hozzá megfelelő definícióm, hiszen kénytelen vagyok abban az esetben azt a specifikus interfészt és azt a specifikus irányt esetleg magasabb kosztértékkel konfigurálni, és így tovább. Szóval talán sokkal célra vezetőbb gyakorlat az, ha az interfész templéteket, azokat valójában az irányultságoknak megfelelően definiáljátok, és annyit hoztok létre, ahány irány abban a routerben van. Sokkal irányíthatóbb, konfigurálhatóbbá válik így az OSPF konfigurációtok. Szóval ne használjatok szuperneteket, de pláne ne írjatok 0000/0-át a network definícióba, az az abszolút halálfejes kategória. Mert hogy ugye ilyenkor a routeretek összes interfészén, amin IP cím van, OSPF-ezni fog, és keresi a szomszédjait, és hello-kat fog küldeni, nem feltétlenül szeretnénk ezt mindig. Hát így működik a 7-es Router OS-ben az OSPF implementáció. A következő részben egy kicsit mélyebben érkezem, amikor is alapokból fogunk összerakni majd 7-es Router OS-en egy pont ugyanilyen konfigurációt mellesleg, és megmutatom, hogy működik a redistribúció, van-e hiányérzetünk, és hol léphetünk esetleg taposóaknákra. I'll be back!